Sziasztok! A mai videóban arról fogunk beszélgetni, hogy milyen kulturális különbségek vannak Magyarország és az Egyesült Államok között. A videó elején könnyebb szókincs lesz, és a közepétől egyre nehezebb. Szeretném hangsúlyozni, hogy ez a videó kizárólag nyelvtanulás céljából készült. Ezek a személyes tapasztalataim, semmi nem jobb vagy rosszabb, mint a másik, csak egyszerűen más. És ez szerintem nagyon érdekes. Azért választottam ezt a témát, mert tavaly, előző évben 9 hónapot az Egyesült Államokban töltöttem egy ösztöndíjjal, és az ott élő magyar közösségek munkáját segítettem magyar tanárként és cserkészként. Így egy kicsit megtapasztalhattam, hogy milyen az élet Amerikában. Igen, amikor magyarul azt mondjuk, hogy Amerika, sokszor csak az Egyesült Államokra gondolunk. Van egy slang szó is, amit sokszor használunk, amcsi. Ez jelentheti az országot, az embereket, vagy lehet melléknév is. Például, nyáron megyek amcsiba. Nyáron megyek Amerikába. Az amcsik mindig mosolyognak. Az amerikaiak mindig mosolyognak. A hamburger tipikus amcsi kaja. A hamburger tipikus amerikai étel. Na nézzük, milyen különbségek vannak. Az első az, hogy Amerikában minden nagyon nagy. Az Egyesült Államok nagyon nagy ország. 50 állam van az Egyesült Államokban, és csak Washington nagyobb, mint egész Magyarország. Egy állam nagyobb, mint Magyarország. Az Egyesült Államok nagyobb, mint Magyarország. Magyarország kisebb, mint az Egyesült Államok. Az Egyesült Államokban körülbelül 320 millió ember él. Magyarországon körülbelül 10 millió ember él. Az Egyesült Államokban több ember él, mint Magyarországon. Magyarországon kevesebb ember él, mint az Egyesült Államokban. Nem csak az ország nagy, az ételek és az italok is nagyon nagyok. Amerikában például nagyon nehéz volt nekem egy darab műzliszeletet venni, mert csak 6-ot vagy 12-t lehet venni a boltban. Magyarországon minden boltban nagyon könnyű csak egy darab műzliszeletet venni. És a kávé. Jézusom, a kávé. Egy kis kávét kérek. Köszönöm. Egy kis kávét kérek. Köszönöm. És szerintem az amerikai kávé sokkal gyengébb, mint a magyar kávé. A magyar kávé sokkal erősebb, mint az amerikai kávé. Mi? Fél óra kocsival? Az nagyon messze van. Csak 8 óra kocsival közel van. A második kategória az emberek. Amerikában én úgy vettem észre, hogy az emberek általában keresik a szemkontaktust. A szemedbe néznek és rád mosolyognak. Néha idegenek is megkérdezik, hogy hogy vagy, és nem akarnak semmit, tényleg csak kedvesek. Magyarországon, ha valaki rám mosolyog az utcán, az az első gondolatom, hogy biztos el akar nekem adni valamit. Mit akar? Miért néz? Most miért néz engem? Amikor Amerikában megkérdezi valaki, hogy vagy, mindenki azt mondja, hogy jól, köszi, és te? A magyarok szeretnek kicsit hosszabban válaszolni. Hogy vagy? Meg vagyok, köszi, minden okés. Most otthonról dolgozom, 2 hétig home office-ban vagyok. Nem tudom, hogy mi lesz, mert Lacit meg fizetés nélküli szabadságra küldték, és a gyerekek is itthon vannak. De hát valahogy majd csak megoldjuk. Nálatok mi újság? De Amerikában sokszor nem is kell válaszolni. Ez csak a köszönés része, hogy szia, hogy vagy? És mindenki megy tovább. A harmadik kategória a kiszolgálás.
Az Egyesült Államokban az a szokás, hogy egy pincérnek sokszor oda kell jönnie az asztalodhoz, hogy megkérdezze, minden rendben van-e, vagy kérsz-e valamit, tud-e valamit segíteni. Persze hozzám mindig akkor jönnek oda, amikor esik ki a kaja a számból. Mindegy. Magyarországon csak felveszik a rendelést, és utána akkor jönnek legközelebb, amikor fizetni szeretnél. Ha evés közben szeretnénk valamit, akkor inteni kell a pincérnek. Elnézést! Aztán vagy látja, vagy nem látja. De én ehhez vagyok hozzászokva, nekem ez a normális, ezért Amerikában az elején nagyon sokáig idegesített, hogy 10 percen belül 3-szor oda jönnek hozzám megkérdezni, hogy minden rendben van-e. Igen, minden rendben van. De már megszoktam és megszerettem. Nagyon vicces nekem, hogy Amerikában, a boltokban mindig elkezdenek veled beszélgetni abban a pillanatban, ahogy belépsz. Szia, hogy vagy? Ugye milyen szép idő van ma? Te melyik államból jöttél? Wow, de szép akcentusod van, orosz vagy? Ha van valami konkrét, amit keresel, akkor szólj és segítünk. Magyarországon maximum azt mondják, hogy ha tudok segíteni, akkor szólj, de azt is általában olyan boltokban, ahol minden nagyon drága, és örülnek, hogy végre bement valaki. Legalábbis szerintem. Kicsit azt érzem, hogy Magyarország és Amerika a két véglet. Ebben a szituációban is például Magyarországon sokszor percekig nem lehet találni valakit egy boltban, aki tud segíteni. Amerikában pedig egyszerre 5-en beszélnek hozzád azonnal, ahogy beléptél a boltba. Van, aki kezet is fog veled, és bemutatkozik, és jön utánad. Nekem ez végtelenül szórakoztató, imádom. Az Egyesült Államokban, az éttermekben általában mindenhol lehet helyettesíteni mindent mindennel. Például pirítós helyett palacsintát kérek, és kolbász helyett szalonnát. Természetesen. Magyarországon ez nem szokás. Elnézést, a sült krumpli helyett kérhetnék esetleg salátát köretnek? Lehet? Nem. Amit imádok, hogy Amcsiban mindenhol ingyen van a víz, és akárhányszor újra lehet tölteni, és nem kell érte fizetni, mert az Magyarországon általában nagyon drága. Nem tudom miért. Remélem, hogy tetszett nektek ez a beszélgetős videó. Hogyha van bármilyen tapasztalatotok, ami szerintetek érdekes vagy vicces Magyarországról vagy Amerikáról, vagy valamilyen különbség a te országod és Magyarország között, akkor írd meg a kommentekbe. Próbálj meg magyarul írni, mert ennek a csatornának az a lényege, hogy gyakoroljunk együtt magyarul. Köszönöm, hogy itt voltatok, hogy megnéztétek ezt a videót, és hogy magyarul tanultok. Rendszeres posztokért kövessetek Instagramon és Facebookon, vagy nézzétek meg a blogomat. Ha szeretnétek támogatni a munkámat, és szeretnétek plusz anyagokat és motivációt magyar nyelvtanuláshoz minden hónapban, akkor nézzétek meg a Patreon oldalamat, mindent linkelek a leírásban. Már 13-an vagyunk, nektek ezúton is nagyon-nagyon szépen köszönöm a támogatást, ha nézitek ezt a videót. Köszi! Hajrá mindenkinek! Sziasztok!